Joseph Conrad írónak igaza lehetett, amikor azt mondta, Isten igazi békéje mindenütt legalább 1000 mérföldnyire a legközelebbi szárazföldtől kezdődik. Igaz, ő talán sohasem járt Antigván. Ott, ahol egykor Nelson admirális flottája szelte a habokat, most turisták ezrei pihennek a pálmafák szegélyezte tengerparton. A Karib-tenger keleti részén húzódó szélcsendes szigetek keleti szegletében fekvő Antigua és Barbuda mini állama valójában 3 szigetből áll, a 2 névadóból és a lakatlan Radondából. A szigetek laposak, a legmagasabb pont a 402 méter magas Bogi Peak. Antigua őslakosai az arawakok voltak, mára azonban hírmondójuk sem maradt. A szigeteket Kolumbusz Kristóf fedezte fel 1493-ban, és nevét is ő adta. 1632-ben a britek gyarmatosították, akik Afrikából rabszolgákat hoztak magukkal. A mai 66 000-es lakosság zömét az ő leszármazottaik alkotják. Mögöttem található az úgynevezett English Harbour, ami azért Englishben Nelson admirális volt az, aki itt fölépített magának egy kikötőt, itt építették és javították a hajókat. Ma már az Antigua Sailing Week az, ami a leginkább látogatja ezt a kikötőt. Most 200-220 hajó áll a kikötőben, és gyakorlatilag ezekből a rendezvényekből él Antigua szigetek. Antigua és Barbuda 1981-ben elnyerte függetlenségét, de ma is a brit nemzetközösség tagja. Az államfő II. Erzsébet és a hivatalos nyelv is az angol, bár legtöbben inkább egyfajta angol alapú keveréknyelvet beszélnek. A Puerto Rico szomszédságában fekvő szigetcsoport nem csak a turistákat vonzza, de igazi vitorlás paradicsom is. Gyönyörű környezetben fekvő, jól felszerelt kikötői remek hátteret nyújtanak a hobbi vitorlázásnak és a hagyományosan jó szélben rendezett színvonalas versenyeknek, melyek közül kiemelkedik az Antigua Sailing Week. Ez a karibi vitorlás idényt lezáró küzdelemsorozat. Ekkor rajtozálnak a térségben összegyűlt versenyhajók, hogy fedélzetükön a világ legkülönbözőbb szegleteiből ideserglett tengeri titánok még egyszer vitorláikba fogják a következő hónapokban tomboló szélhad előőrsét. Az antiguai vitorláshét rendkívül fontos a sziget számára, a régió legjelentősebb eseménye évek óta. Aki egyszer itt rajthoz állt, utána mindig vissza akar jönni, sokak szerint a földkerekség legjobb vitorlás versenye ez. A rendezvény nagyon jót tesz Antigua és Barbuda szigetének gazdaságilag. Nagyon hálásak vagyunk a vitorlázóknak, akik eljönnek hozzánk, és a sziget jó hírét viszik magukkal. Nekik köszönhetjük, hogy a világ egyáltalán tudja, hol található Antigua és Barbuda szigete a térképen. Az egyhetes verseny a szigetek körül a legmutatósabb, olykor történelmi jelentőségű kikötők között halad. Az 1967-ben rendezett első futamokon még 10 induló küzdött a győzelemért. Mára minden tekintetben világszínvonalú versennyé nőtte ki magát az esemény. Május első hetében mintegy 30 országból érkezett az a több ezer versenyző, akik összesen 191 hajó fedélzetén vágtak neki a világ 5 legrangosabb vitorlás versenye között számon tartott Antigua Sailing Week küzdelmeinek, melyen a profiktól kezdve a lelkes amatőrökön át mindenki ott lehet a rajtnál. Ha a verőfényes napsütés, az egykor karib-kalózok által vitorlába fogott szelek, vagy a finoman partra futó hullámok kivették az ember erejét, a vitorlás faluban tartott esti partikon zenés programokkal lehetett feltöltődni. Svájc, Guyana, Kanada, a szovjet utódállamok és sok-sok más ország tengeri medvéi a messzeföldön híres helyi rummal öblíthették le a grillezett ételeket és az igazi antiguai homárt.